hogy kell nyugalom, és akkor ajánljunk egy úti célt, például az Adriát, ahol akár megtanulhatnak vitorlázni, de mondjuk egy kismama is kipihenheti magát a fedélzeten. Vitorlázás a tengerem. Az édes élet szimbólumát, a fedélzetet nyalogató mélykék hullámokat, a magasból lecsapó sirályokat, a sziklapartok árnyékában feltárulkozó rejtett öblöket, a hangulatos halászkikötőket legtöbben csak a nyugati filmek álomvilágából ismerhetjük. Utazási szakemberek azonban állítják, ma már hazánk fiai számára is egyre inkább elérhető ez a luxus. A statisztikák szerint Horvátországban 1186 sziget található. Az átlagos turista jó, ha egyre eljut ezek közül egy nyaralás alkalmával. De van egy más mód is, ahol lényegesen többet láthatunk. Nézzük csak! Most épp a Krka vizeséstől hajózunk kifele, Skradin Bolsibenikbe. Most egy csatornán helyezkedünk el, ahol a víz keveredik, tehát édes és a sós víz keveredik. Most 22 fokos, tehát már most lehet benne fürödni. És hát a maga a Krka vizesésre azt, hogy ilyenkor májusban szinte talán a legcsodálatosabb. A legtöbb víz van, szivárvány és minden egyéb szépség. Vannak olyan szigetek, ahova egyébként még szervezett utakat sem bonyolítanak az utazási irodák, viszont aki hajóval utazik, tehát jachtokat bérel vagy rendezvényen vesz részt, akkor el tud jutni olyan szigetekre is, mint például a Kornátinak a legdérebbi szigete, a Piskarai sziget, ahova egyébként nem lehet, és onnan már a nyílt tengert láthatja. Hányan vitorlázhatnak Magyarországon? A Balatonon már nagyon régóta vitorláznak az emberek. Az, hogy a tengere mikor jutottak el így tömegével, erre azt tudnám mondani, hogy az utóbbi 4-5 év, ami egy ilyen gyors fellendülést mutatott. Most már ott tart ez az egész, hogy azok a rétegek is ki tudják fizetni, akik egy jó pár éve még ezt nem tudták megtenni, hisz ma egy eltöltött hét, persze programoktól függően és hajótípustól függően már 75-80 ezer forinttól is megvalósíthatok. Önállóan hajót bérelni természetesen jóval drágább. A kezdők számára azonban szerencsésebb, ha többen bérelnek egy 7-12 személyes hajót. Így fokozatosan szokhatnak hozzá a tengeri élet kihívásaihoz. Egyre inkább jellemző a teljesen kezdők, akik most akarják kipróbálni a vitorlázást is, és maga ezt a formát a nyaralásnak, a pihenésnek. Ha csoportok jelentkeznek, akkor inkább baráti társaságok, és általában van köztük olyan, akinek van hajóvezetője, de sokszor van, hogy a hajókra kérnek hajóvezetőket, de semmiféle előzetes tudást nem igényel a résztvevők részéről, sem vitorlázási, sem helyismeret, sem pedig térkép és egyéb dolgokat. Ha szeretnék, ezt el tudják sajátítani mondjuk a hajón, de nem szükségeltetik sem. Még különös előkészület. Hát itt most például ezen a hajón 8 hölgy utazik, és egyetlen egy férfi segédkapitányunk van a hajón. Én nem voltam még. Először jöttem vitorlázni. Nem ijedtél meg, amikor hívtak, hogy... Nem. Én akartam jönni. Tehát én voltam síelni egy utazó a társasággal, és akkor így kitaláltuk, hogy lesz ez a vitorlázás, és akartam, érdekelt mindenképpen. Tavaly voltam először vitorlázni Fonta Judittal, májusban, nagyon megtetszett. Utána még egyszer mentem nyáron, és úgy gondoltam, hogy minden lehetőséget megragadok arra, hogy leüljek az Adriára. Élmény gazdagabb, mindenféleképpen nagyobb a szabadság érzete az embernek, a levegő, a víz, a meleg, ez együtt teljesen ki tudja az embert kapcsolni. Olyan helyeket lehet bejárni, ahova autóval nem jutunk el, vagy szárazföldön. Persze ma még legtöbbünknek fogalma sincs, milyen is belülről egy vitorlás, s mihez lehet egy hétig kezdeni a tengerem. Ezek a hajók úszóapartmanként is üzemelnek, teljesen felszerelt konyhával, fürdővel vannak ellátva, egy vagy két személyes kabinok, ezek lehetnek francia ágyasak, szimpla ágyasak, szóval nagyon nagy a választék. Egyéb vízi programra is van lehetőség. Idén már ismét engedett a búvárkodás az Adrián, tehát lehet merülni ezekről a hajókról, megfelelő biztonsági feltételek mellett természetesen. Nem ritka sem, hogy jetskiket húznak maguk után ezek a hajók, és akkor onnantól kezdve már a vízisi wakeboard és egyéb vízi sportokra is van lehetőség. Persze ez csak a szórakozás. Aki valódi vitorlás akar lenni, hajnaltól késő estig kesztyűt húzva küzd a kötélzettel, hidegben, viharban is a fedélzeten dacol az elemekkel, versenyeken a hajószélen egyensúlyozva segíti a gyorsabb haladást. A kezdők számára azonban inkább az úgynevezett élményvitorlázást ajánlják az irodák. Itt nem kötelező a korai kelés, a vadrobogás helyett napozással és lubickolással telik a nap, a kötélzet helyett pedig inkább a sörös üvegeknek feszülnek a legények.
S a tengeren eltöltött egy-két hét után kiki eldöntheti, hogy vérbeli vitorlás, vagy csak vitorlás turista akar lenni, esetleg a jövőben csak a partról szeretné látni a tengert. De a hajósok ilyennel még alig találkoztak. Ez egy 44 lábas vitorlás. Gyakorlatilag van benne egy belmotor, meg lehet frávitorlát húzni, mint minden vitorlásra. Kifejezetten tengeri hajózásra? Ezek többnyire kifejezetten tengeri hajózásra való hajó. Általában 8-10 ember elfér kényelmesen. Hány ember kell itt, hogy menjen a hajó? Hát végülis ezek azért annyira ki vannak találva, hogy mondjuk egy profi ember el tudja vezetni a hajót. De mondjuk nem árt, hogyha ilyen közepes tudásból van 2-3 a hajón. Mennyi idő kell ahhoz, hogy valaki mondjuk így komplet vitorlássá válhasson, mármint olyan módon, hogy vezethessen is egy ilyen hajót? Hát, hogy vezethessen, ahhoz nem sok idő kell, az gyakorlatilag van egy hetes tanfolyam, amit el kell végezni, és ezek után gyakorlatilag bárki vezetheti. Az, hogy tudja is, és hogy készségszinten legyen, én azt gondolom, hogy néhány év vitorlázgatás. Először vitorlázott itt ez alatt az egy hét alatt. Mit nyújtott ez az egy hét? Hát tulajdonképpen egy igazi élményvitorlázást. Mégis a nevében is benne, hogy azért jöttem, hogy élményvitorlázok, ezt meg is kaptam. Volt megfelelő szél, megfelelő időjárás, úgyhogy lényegében sikerült. Volt valami fogalma egyébként arról, hogy mi a vitorlázás korábban, vagy általában a vízi életmód? Alapfogalmai voltak csak. A vízi élettel kapcsolatban, a vitorlázással. A vitorlobontásban hasonlóan részt vettem, egyedül kormányzáshoz, még abban még nem. Hanyadik napon érezte úgy, hogy most már úgy képben van, tehát nagyjából most már úgy kezdi vitorlásnak érezni magát? Hát ez jó kérdés. Még most érzem magamnak magamat vitorlásnak. Még egy hét után sem. A hajós kapitány azt mondja, úgy kell elképzelni a vitorlázást, mint egy úszó apartmant, amelyik minden nap más és más csodálatos partvidéken köt ki. És mindehhez méltó környezetet terem Dalmácia, s általában a horvát tengerpart, melynek vadregényes szigetei nagy részére nem is lehet menetrend szerinti hajójárattal eljutni. Andalogtunk itt jókat. Nem tudom, Zoli, hogy te tudsz-e vitorlázni, mert én körülbelül 10 évvel ezelőtt, bár csak a Balatonon.